Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól, és az ő Szent Fiától, ami Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Isten tiszteletünket a régi énekeskönyv 464-es, az új énekeskönyv 726-os számú énekével kezdjük meg. Jöjj, királyom, Jézusom, szívem íme megnyitom. Jöjj, királyom, Jézusom, szívem íme megnyitom, a gonosztól óvd meg ne roncson engemet. Foglaljuk el helyünket, és folytassuk tovább a régi énekeskönyv 457-es, illetve az új énekeskönyv 722-es énekével, énekelvén mind a három verszakot. Ó Jézus, árva csendben, az ajtón kívül állsz. Ó Jézus, árva csendben, az ajtón kívül állsz. Bejönnél már, de némán, kulcsfordulásra vársz. Mi mondjuk, hogy miénk vagy, te vagy a névajel. Ó szégyen, hogy te légy az, akinek várni kell. Ó Jézus, most kopogtatsz, sebb helyes még a kéz. Könny Marta kedves arcod, oly búsan intve néz. Ó áldott drága jóság, mely ennyi tűrve vár. Ó bűnök szörnyű bűne, mely téged így kizár. Ó Jézus, szólsz a szívhez, a szó szelíden ér. Így bánsz velem, te érted, hult testemből a vér. Bús szégyennel behívunk, az ajtónk nyitva már. Jöjj, Jézus, jöjj, ne hagyj el, a szívünk várva vár. Ami segítségünk és Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése jöjjön a mi mennyei édesatyánktól, és az ő Szent Fiától, ami Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Köszönjük neked, szerető mennyei édesatyánk, hogy megszólíthatunk ma is téged, mind énekszóval, mint a saját szavainkkal. Köszönjük neked, Urunk, hogy ma is ott állsz az ajtón kívül, és kopogtatsz a mi szívünk ajtaján. Munkáld a mi szívünkbe, lelkünkbe, elménkbe, akaratunkba, hogy meghalljuk a te kopogásodat, oda menjünk a mi ajtónkhoz, és kinyissuk előtted, hogy te bejöhess. Köszönjük neked, Urunk, hogy te vagy a legnagyobb ajándék,
számunkra. Te vagy életünk élete, Te vagy életünk megoldása, vigasztalása, reménysége, hite, jövője. Köszönjük neked, Urunk, hogy így állhatunk Te előtted. Ebben az alázatos szívvel, kéréssel, hogy valóban jöjj királyunk, Jézusunk. Szívünket előtted megnyitjuk. Amen. Hallgassuk meg, szeretett testvéreim, Istenünk igéjét, úgy, ahogyan az írva található, Mózes 4. könyve 21. részéből, az 5. verstől a 9. versig. Amíg Istenünk igét felolvasom és hirdetem, foglaljuk el helyünket. Tehát Mózes 4. könyve 21. részéből olvasom az igét. És szólt a nép Isten ellen és Mózes ellen: miért hoztatok fel minket Egyiptomból, hogy meghalljunk-e pusztában? Mert nincs kenyér, víz sincsen, és e hitvány eledelt utálja a mi lelkünk. Bocsájt azért az Úr a népre tüzes kígyókat, és megmardossák a népet, és sokan meghaltak Izrael népéből. Akkor méne a nép Mózeshez, és mondának: vétkeztünk, mert szólottunk az Úr ellen és te ellened. Imádkozzál az Úrhoz, hogy vigye el rólunk a kígyókat. És imádkozzék Mózes a népért, és mondta az Úr Mózesnek: csinálj magadnak tüzes kígyót, és tűzd fel azt Póznára, és ha valaki megmaradtatik, és feltekint arra, életben maradjon. Csinálta azért Mózes rézkígyót, és feltűzte azt Póznára. És lőn, hogyha a kígyó valakit megmart, és az feltekintett a rézkígyóra, életben maradt. Eddig az ige. Kedves testvérek, a bevezetőben szeretnék visszatérni egy kicsit az elmúlt vasárnapi istentiszteletre, amelynek az volt a címe, hogy győzelem felemelt kézzel. Nagyon sokáig, még napokon keresztül gyűrűzött ez a gondolat, ez az üzenet, ez a cím az én szívembe, lelkembe, és kaptam egy újabb gondolatot, amit nem mondtam el vasárnap, de ezt okvetlenül szeretném így a bevezetőben elmondani. Mindannyiunk épülésére, gazdagítására, bátorítására. Feltetjük a kérdést, hogy vajon ez a cím, hogy győzelem felemelt kézzel, ez nem hordoz magában valami ellentmondást? Hát felemelt kézzel hogyan lehet győzni? Ugye a felemelt kéz az a megadásnak a jele. A felemelt kéz az annak a jele, hogy nem harcolok tovább, feladom a tusát, feladom a küzdelmet, feladom az ellenállást. Igen, ez így van, mégis igaz az ige, és igaz ez a megállapítás, hogy igazából győzni felemelt kézzel lehet, amikor az Úr akaratával szemben emelem fel a kezemet. Jó belegondolnunk és jó átgondolnunk, hogy sokszor, amikor belekerülünk egy helyzetbe, egy szituációba, és elkezdünk az ellen tusakodni, és elkezdjük azt talán megoldani, vagy elkezdünk az ellen lázadni, hogy nagyon sokszor Isten ellen
Isten akarata ellen, Isten célja ellen tusakozunk igazából. És mikor lesz fordulat a mi életünkbe? Akkor, ha felemeljük a kezünket, és elfogadjuk azt, amit Isten készített el. Elfogadjuk azt a helyzetet, elfogadjuk Istennek a döntését, hiszen Jézus azt mondta, hogy egy hajszál sem eshetik le a mi fejünkről, ami mennyei atyánk akarata nélkül. Győzni, tehát felemelt kézzel lehet. Erre 2 példát hadd mondjak el. Most nem a múlt heti istentiszteletem, az előtti alkalomra megyek vissza, amikor Jeremiás profétáról hallottunk. Isten elhívta őt egy hatalmas szolgálatra, oda küldje a királyhoz, éppen regnáló királyhoz, és figyelmeztesse a jövendőbeli veszélyre, de ugyanakkor Isten a megoldást is továbbította, tolmácsolta Jeremiáson keresztül. Tudniillik, Isten azt mondta a királynak, hogy egyezzél ki az ellenséggel, egyezzél ki Babilóniával, egyezzél ki Nabukodonozorral, és akkor fogsz győzni, akkor fog megmaradni Jeruzsálemnek az élete, a te életed is. De nem egyezett ki, nem fogadta el Istennek az ígéretét, Istennek a szavát, Istennek a kijelentését, és ellenállt, és rettenetes bukás, rettenetes vereség, rettenetes pusztulás lett a vége. Ha felemelte volna a kezét, és ha elfogadta volna Istennek a minden emberi értelmet felülhaladó megoldását, akkor megmenthette volna Jeruzsálemet, Jeruzsálem népét, Júdea népét, és a saját életét is, és a saját gyermekeinek az életét is. Felemelt kézzel. Győzelem felemelt kézzel. Egy másik példát hadd mondjak a saját életemből, most visszamegyek, amikor én 20 éves voltam, és 2 éves katonai szolgálatra hívtak be, ezt az Egyesület intézte el, hogy mikor menjek, mikor hívjanak be és hová. És úgy nézett ki, hogy aranyéretem lesz, hiszen ugye aktív sportoló voltam még akkor, úgy nézett ki, igen ám, de egy olyan osztályba, vagy egy olyan állományba soroltak be a kommandásokhoz, ahol a vezetőjük, egy törzsőrmester nekem kijelentette a legelső percben: Unger, felejts el a futballt. Maga előtt volt már nekem egy sportolóm, egy atlétám, soha nem láttam, mert mindig versenyekre ment, mindig edzésre ment, tehát több ilyen nem lesz, maga is sportoló, felejts el a futballt. Na most az a háború, ami akkor kirobbant az én szívemben ő irányába, hogy egy 160 centis alkoholista, törzszászlós nehogy már leállítson engem arról a pályáról, amire én alapoztam az egész életemet és a jövőmet, és ezt egyszerűen képtelen voltam elfogadni, és képtelen voltam földolgozni. És hát ugye szóltam azonnal a sportvezetőknek, akik mindent elkövettek azért, hogy én onnan ennek az embernek a hatásköréből kikerüljek, és nem sikerült. És akkor elszabadult bennem a pokol, indulatügyileg, és rettenetes milyen napokat éltem meg, és ezt nem ragozom már tovább. És volt egy olyan pillanat, amikor viszont megálltam, és felemeltem lelkileg a kezemet, és azt mondtam: Uram, megadom magam, nem harcolok tovább, ha te ezt nem akarod, akkor én se.
Nem tudom, hogy mit készítettél le, nem tudom, hogy mi lesz velem, nem tudom, mi lesz az én sorsom, nem érdekel, én föladom. Én nem küzdök ez ellen az ember ellen, ez ellen a lelkület ellen, én föladom, odadom magam neked. Felemelt kézzel győzni. Mi történt? Jó egy hét múlva hivatnak engem a parancsnok épületbe. Hivatnak engem a csúcs, a hadműveleti főtiszthez, aki a harmadik volt a seregbe, az ottani alakulatban. És azt mondja nekem, tudnék, ő hozzá jutott el az én ügyem, és szó szerint idézem, ott állok az ajtóba, ő áll az íróasztala mögött, fogja azt az A4-es papírt, amire ráírtam én a bevonuláskor, hogy neve, anyja neve, születése, foglalkozása, minden, és azt mondja, Unger, mit csináljak én most magával? Hova helyezzem? És miután nézte az én írásom által kitöltött ívet, látta, hogy az műszaki rajz írással töltöttem ki. Tehát nagybetű, 75 fokos dőlésszög, és akkor jött neki egy isteni szikra, és azt mondja, Unger, nem akar maga az én rajzolóm lenni? Van már egy hivatalosan, de én oda teszem magát. Akar maga rajzolni? Szeret maga műszaki rajzzal foglalkozni? Mondom, őrnagy elvtárs, 4 éven keresztül ezt tanultam Dunajvárosba. Akkor még a kezemben ez benne volt. És a legmagasabb, amit el lehet képzelni honvédnak, a legmagasabb pozícióba kerültem. Az ezred rajzoló mellé kerültem. Parancsnok épületbe volt az irodám, 7:30 ballagtam be, 12:30, és a délutánom az teljesen szabad volt. Felemelt kézzel lehet győzni. A felemelt kéz az azt jelenti, hogy most már nem én tusázok, most már nem én akarok, hanem azt mondom, Uram, felemelem a kezemet, és engedem, hogy az én életemben te küzdjél, te harcoljál, te tusázzál, én érettem az én ügyemért. Nézzük csak Jézusra. Hogyan győzött ő? Hogy felemelte a kezét. Megadta magát. Isten kinek az életét tudja megeleveníteni? Isten kinek az életébe tud szent lelket lehelni? Isten kinek az életét tudja feltámasztani? Az, aki saját magát legyőzi, a saját akaratát, a saját lázadását, és azt mondja, Uram, a te kezedbe teszem le az én életemet. Picit visszatérek Mózeshez, azt mondja, maradjatok veszteg, mert az Úr hadakozik ti érettetek. Ez az Istennek a törvénye, felemelt kezekkel győzni. Ma ez kiegészül egy mondattal, nem csak felemelt kezekkel lehet győzni, hanem felemelt tekintettel. A szituáció a következő, hogy már megint lázadnak, a pusztai vándorlás során már megint lázadnak az emberek Isten ellen és Mózes ellen, mert azt mondják, hogy megutáltuk ezt az eledelt, hitvánnyá vált számunkra az az eledel, a manna és a fürgy, amit Isten ad, nincs kenyér, nincs víz. Itt pusztulunk el. Miért hoztál ki bennünket Egyiptomból? És akkor megjött a lázadás, és megjött a vád, pedig annyi mindent megtapasztalt addig már Istennek a népe. És akkor Isten tüzes kígyókat bocsájtott a saját népére. Olyan tüzes kígyókat, akik elkezdték pusztítani, elkezdték írtani Istennek a népét.
És amikor az Isten népe rádöbbent arra, hogy itt valami nagy bűnt követtünk el, akkor oda mentek alázatos szívvel Mózeshez, és azt mondták neki, hogy Uram, vétkeztünk az ég ellen, és vétkeztünk te ellened, most már imádkozzál mi érettünk. Nos figyelj, hogy Isten vegye le rólunk a kígyókat. Tehát benne volt az imádságban az emberi elképzelés, hogy Istennek mit kellene tenni ahhoz, hogy az én életem az rendeződjön. Vegye le, írtsa ki a környezetemből a kígyókat. És akkor Mózes elkezdett imádkozni, és Isten meghallgatta az imádságot, és adott szabadulást, de nem olyan módon, ahogyan azt az emberek kigondolták, ahogyan az emberek szinte Istennek a szába akarták adni, hogy ő mit csináljon, hanem Isten egy másik szabadulási útvonalat mutatott, mert azt mondta Mózesnek, csináljál egy rézkígyót, emelt fel egy magas póznára, mert mindenki láthat, és az, aki felemeli a tekintetét a rézkígyóra, hittel. Ha bele is marnak a kígyók, de nem fog elpusztulni, mert életben fog maradni. A héten láttam egy evangéliumi filmet, nem gondoltam, hogy evangéliumi filmbe fogok beleszaladni. A címe nagyon egyszerű, Hiszel. Meg lehet nézni. És azzal kezdődik, hogy Amerika egyik utcán, nagyvárosának az utcáján vagyunk, este van, ott megy a forgalom, emberek az utcán, autók, és van egy illető, aki egy hatalmas keresztet hord, cipel, húz magával a vállán, és boldog-boldogtalantól megkérdezi, hogy hiszel a keresztben? És a filmnek van egy főszereplője, egy lelkész, akivel találkozik, mert a lelkész autóban ül, és a pirosnál meg kell állni, és ez pont kiszúrja az illetőt, ő nem tudja, hogy ez lelkész, de megkérdezi őtőle is, hogy hiszel a keresztben? És az a lelkész maga bájával, a maga csendesség, bölcs mosolyával ugye ránéz, és annyit válaszolt, hogy hát én lelkész vagyok. Mire az illető azt mondta, hogy nem azt kérdeztem, hogy ki vagy, hanem az, hogy hiszel-e a keresztbe. És itt megállok egy pillanatra, hát attól, hogy még lelkész az ember, erről már volt szó, az még nem biztos, hogy én azt komolyan is veszem, és valaha is föltekintettem a keresztre. Tudhatok róla, és megtanulhattam én a dogmatikába, megtanulhattam én a teológián, hogy Jézus meghalt a mi bűneinkért, de az még nem azt jelenti, hogy én föl is néztem valamikor egyszer is hittel a keresztre, hogy ott van Istennek a válasza az én életemre. Hiszel a keresztbe? És a filmet nem mondom most tovább, csak annyit, hogy annyira megdöbbentette ez a kérdés, ez a konkrét kérdés, az a face und face kérdés, ezt a lelkész, hogy elgondolkodott rajta, és a következő istentiszteletre faragott egy ilyen kis keresztet az egész gyülekezet részére. És azt mondta, hogy én arra kérlek most benneteket, hogy az istentisztelet után mindenki vigyen el magával egy keresztet. És ha te valóban hiszel a keresztben, akkor azt odaadod valakinek. Ha hisz, ha nem hisz. Ha kell neki, ha nem kell neki. De hirdesd, mert a te hitedet akkor tudod bebizonyítani, ha te beszélsz a keresztről, ha te beszélsz Jézusról, hogy nem csak te éretted, hanem ő érette és meghalt. És ott van a bűnbocsánat. Ő azért halt meg, hogy bűnbocsánatot kaphassunk, és örök életet készített el a mi számunkra. Isten megbocsájtott nekünk a keresztbe. Én nem faragtam, mert nem tudok faragni, de csináltam
sok ilyen kis könyvjelzőt, ott a kereszt, és ott van az ige, hogy amiképpen Mózes felemelte a rézkígyót a pusztában, azonképpen kell felemeltetnie az ember fiának is, hogy valaki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Megvan a lehetőségünk, ott a Persejnél oda kiraktam egy csomó ilyen, vigyünk egyet, kettőt, hármat magunkkal, és akkor tegyük föl a kérdést, hogy fölnéztél már, hittel egyszer is a keresztre? Elhiszed? Elhiszed, hogy Istennek ott van a válasza? Mert ugye bennünk az van, hogy Uram, hát rettenetes ez a világ, és akkor elkezdjük sorolni, hogy hát milyen emberek vesznek körbe, hát hol vagyok én? Nem csak én, te is. És akkor mondhatjuk, és láthatjuk a kígyókat, és láthatjuk, és érezhetjük a kígyóknak a harapását, a marását, a mérget, hogy mennyire meg van lelkileg fertőzve, mennyire meg van mérgezve ez a világ, amiben élünk. És akkor imádkozunk azért, hogy Uram, hát te nem tudsz megszabadítani bennünket ezektől a kígyóktól? Ugye sokszor imádkozhatunk azért is, hogy Uram, te ettől az embertől nem tudsz megszabadítani. Van hatalma, de a megoldás itt van. Lehet, hogy marad a környezetünk. Isten meghagyja a kígyókat, meghagyja a mérges dózist is, és azok harapnak belénk, és érezhetjük a pusztító erejét, és haldokolhatunk. De ha feltekintünk közben a keresztre, hittel, hogy az ellenszer az Jézusban van. A vesztes Jézusban, vagy abban a Jézusban, aki szintén fölemelte a kezét, és azt mondta, itt vagyok, feszítsetek keresztre. Akkor a mi életünkben gyökeres változás lesz. Mert Isten országa győztessé fogja tenni a mi életünket. Van egy ilyen ifjúság énekünk, hogy új szívet adj, Uram. Új szívet adj, Uram, nekem. Hol fogjuk megkapni az új szívet? Itt a kereszt tövében. Ha feltekintek rá. A múltkori Isten tiszteletet ezzel kell kiegészíteni, hogy nyerni, győzni, felemelt kézzel, igen, igaz, és győzni, amikor én felemelt fejjel, amikor felemelem a tekintetemet Jézusra. Nem elég tudni róla, nem elég elmondani fejből a nagypénteki eseményt. Hittel feltekinteni. És tudjátok, hogy mi a bűn? Itt most a teológiának a legmélyebb és legmagasabb pontját érintjük. A bűn az, amikor megutálta a lelkem a keresztet. Amikor nem hiszem el, amikor azt mondom, hogy nekem ez nem kell, nem ez kell nekem, hanem valami más kell Istentől. És ez nekem nem kell, és amikor nem hiszem el az, hogy ez az Istennek a válasza mindannyiunk számára, az alfája és az omegája. És tudjátok, hogy ez miért bűn? Azért, mert hazuggá tesszük Istent. Hogy ő hazudik nekünk. Ha nem tekintünk föl a keresztre, akkor biztosan el fogunk veszni. Isten nem ezt akarja. Ő mindannyiunk számára felemelte Jézust. Látható módon. Csak megállok egy pillanatra. Menjünk vissza egy kicsit 50, 80, 100, 150 évet. Csak a falu, a magyar falvaknak a hitéhez. Minden község határába látható egy kereszt. Ha jobbra megyünk ki a faluból, ha balra megyünk ki, ha északnak, ha keletnek, mindenhol van. Miért? Hogy akkor, amikor a parasztember a kaszával a vállán kiballagott aratni,
akkor lássa a keresztet. Amikor jött hazafele, lássa a keresztet. Ma már nagyon sok falu terjeszkedett, és sok faluban alig látható. Látható, de házak veszik körbe, de észrevesszük. Amikor látunk egy-egy keresztet, mire gondolunk? Hálát tudunk adni érte? Uram, köszönöm neked, hogy bűneimnek a bocsánatáért te meghaltál. Valóságosan. Új élettel ajándékoztál meg, olyan élettel, amelyet nem tud semmilyen kígyó a továbbiakban. Belém marhatnak belém, károkat okozhatnak, de nem tud legyőzni, mert te győztessé tettél a te haláloddal, a te veszteségeddel és a te győzelmeddel. Én itt le is kerekítem, győzelem, felemelt kézzel, győzelem, felemelt fejjel. Gyertek, és ezért imádkozzunk. Amen. Urunk, áldunk és magasztalunk téged ezért a mai alkalomért, amelyet elkészítettél számunkra. Köszönjük, hogy találkozhattunk te veled, köszönjük, hogy hallhattuk a te válaszodat, a mi kiáltásunkra, a mi imáinkra, a mi kéréseinkre. Urunk, bocsáss meg, hogy hallottuk már a te válaszodat, de nem tekintettük, nem vettük komolyan a keresztet. Valami mást vártunk, vagy talán még mindig valami mást várunk tőled. Köszönjük neked, Urunk, hogy ma felnézhetünk te reád. Köszönjük neked, Urunk, hogy ma megfordulhat a mi életünk. Köszönjük, Urunk, hogy elfogadhatjuk a te válaszodat, a te megoldásodat, a te ajándékodat ott a kereszten. Köszönjük a te kegyelmedet irántunk, hogy valóban te úgy szeretted ezt a világot, úgy szerettél bennünket, hogy a te egyszülött fiadat adtad ott a kereszten. Hogyha hiszünk benned, el ne vesszünk, hanem örök életünk legyen. Így áldunk, és így magasztalunk téged, Urunk, hogy te nem vesztésre, hanem győzelemre szülsz újjá bennünket. Amen. Most pedig mondjuk el közösen az úri imát. Mi, Atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Mindezek után Istennek békessége, mely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveiteket és gondolataitokat, ami Urunk Jézus Krisztusban. Amen. Foglaljuk el helyünket, és mielőtt befejeznénk a mai alkalmunkat, hogy így mondjam, autentikus énekkel, a 466-os, illetve a 728-as, rád tekint már hitem, megváltom Istenem a Golgotán. Amíg keressük az éneket, addig hadd hirdessem az előttünk álló programokat.
A bibliaórát azt majd az istentisztelet után megbeszéljük, de jövő héten itt nem lesz istentisztelet, hanem Kétújfaluba hívlak benneteket, mert ott lesz falunap, aminek a csúcs alkalma ökumenikus istentisztelet lesz a katolikus templomba, ugyanebben az időpontban 11 órakor. Tehát ugyanúgy, ahogy tavaly is eljöttünk, és úgy gondolom nagyon áldásos volt az ökumenikus alkalom, hogy immáron eltelt egy év, és hívogassunk másokat is, és jöjjünk el, vegyünk részt azon az alkalmon is. Ugyanakkor ugrok még egyet, egy hónappal későbbi alkalomra már most szeretném mindenkinek a figyelmét felhívni, ez pedig az őszi evangelizáció, október 16, 11, 18, szerda, csütörtök, péntek, délután 5 órai kezdettel. Szeretnénk az imateremben ugye megtartani ezeket az áldott evangelizációs estéket, és ugyanazt a lelkipásztort hívtuk meg, aki már tavaly is itt szolgált közöttünk, Kovács József lelkész barátomat, aki rá is bólintott erre a meghívásra. Ezt azért mondom, mert hídben, lélekben, leszámítva most a jövő heti ökumenikus alkalmat, de úgy gondolom, hogy a mi gyülekezetünk életében ez a következő nagy éves szinten is egy kiemelkedő esemény, és gyakorlatilag ez a mai nap is már egy előszele az evangelizációnak, hogy lélekbe így kezdjünk gondolni, és kezdjük hordozni azt a 3 napot. Ennyit szerettem volna akkor mondani, és akkor ne feledkezzünk meg majd a kijáratnál ezekről a kis igés kártyákról, könyvjelzőkről. Tehát 466 és 728, és mind a 4 versszakot énekeljük el. Rátekint már hitem, megváltom Istenem, a Golgotán, hallt könyörgésemet, és vedd el vétkemet, mostantól hadd legyek tied csupán. Szívemet töltse be, kegyelmed ereje, buzgósággal, meghaltál érettem, add szívem séletem, te érted éghessen forró lánggal. Ha elfogottamon félelem és fájdalom, fogd kezemet, deríts fel éjjemet, száríts fel könnyemet, tévejg és benne hagyd én lelkemet. Éltem, ha fogyva fogy, és a halál, ahogy jön már felém, megváltom, ments te meg, kétségtelen engemet, nálad, hogy üdvömet meglássam én. Áldás békesség!